elrakták. Bemutatja Repkutya, Bokor Oszkár és Jászfalvi Gergő. Hát mi a picsa? Valami ide zuhant az este. Oszi, gyere ki! Mi van, mi van? Valami ide zuhant az este. Mi a franc az? Az ott? Igen, az. De mit csinálják vele? Tüntesd el, gyorsább föl! Jaj, mama, ez azt hiszem, hogy tényleg kéne valami FBI-os. Fogalmam sincs, mi az az FBI-os, mindegy. Hívj el, amit akarsz, nem érdekel, csak tűnjön el. Gyerünk, gyerünk! Jól van. Egy órával később. Azokon nem látja, hogy itt állok. Igen, elnézést. Jó napot. Jó napot. Ne erre jönni itt, az furcsa könyv. Maga ért hozzá, ugye? Igen, FBI. Csinálj már gyorsabban! A beszélő kutyát ne vizsgálja meg. Hozzám ne nyúljon! Semmi baj. Rendben van minden. Jól van, köszönjük. Látod, Oszi, te még nem mertél hozzá nyúlni. Jól van, na igazad volt. Uram, ne. Igen? A veszélyszökő. Ellökött engem. Vizsgáljuk. Vizsgálja meg még egyszer. Jó, nem kapcsoltam be. Uramisten! Életveszélyes! Hozzá ne nyúljanak!